Hát jó napot kívánok, sok szeretettel köszöntök mindenkit a 6. nyárbúcsúztató népzenei fesztiválon, a Vadrózsa Citera zenekar szervezésében. Sok szeretettel köszöntünk. Mindenkit, itthonról, külföldre szakadt magyar vendégeinket, fellépőinket. Én most nem szeretném szaporítani a szót, mert még nagyon sokat fogok beszélni, és szerintem meg fogják unni a hangomat, úgyhogy én szeretném ide szólítani polgármester asszonyt. Legyen kedves, mondja el köszöntőbeszédni, a hátul keresem, elnézést kérek. Nánási Boglár polgármester asszony szeretnék köszönteni gyűlteket. Tisztelt zenészek, kedves vendégeink! Nagy örömmel és megtiszteltetéssel köszöntöm Önöket ezen a különleges alkalmon, a Vadrózsa Citera zenekar 6. nyárbúcsúztató népzenei fesztiválján. Kodály Zoltán elmélete szerint, aki zenével indul az életbe, bearanyozza minden későbbi tevékenységét, az életnek olyan kincsét kapja ezzel, amely átsegíti sok bajon. A zene tápláló, vigasztaló elixír, és az élet szépségét, és ami benne érték, azt mind meghatványozza. 1989. Ez az esemény nem csak a zenekar tagjainak 35 éve tartó iránti szenvedélyét és szeretetét ünnepli, hanem azokat a közösségeket is, amelyek ezeket a hagyományokat életben tartják és továbbadják. Ávéd János fogalmazta meg, hogy bármilyen formáció akkor tud jól működni, ha a tagok a végletekig tudnak egymásra hagyatkozni, ha tudják egymás munkáját segíteni, illetve képesek arra, hogy az individuumot alávessék a közösség és a zene szolgálatának. Azt gondolom, minden jó zenekar így működik. A Citera hangja generációk óta kíséri életünket, kultúránk szerves része. Régen a viszonylag egyszerű elkészítése tette lehetővé országos elterjedését, valamint az a tény, hogy a falusi közösségek zenei igényeinek meg tudott felelni. Ez a hangszer, amely egyszerűségében rejti gazdagságát, nem csak a népzene egyik legkedveltebb eszköze, hanem a magyar lélek megnyilvánulása is. Minden egyes megszólaltatott hangban ott van a múlt, a jelen és a jövő, összekapcsolva bennünket elődeinkkel és utódainkkal egyaránt. A mai nap különleges alkalom arra, hogy a jubiláló zenekart és vendégeiket megcsodáljuk és értékeljük e nemes hagyomány továbbélését, és megoszthassuk egymással azt az örömöt, amit a közös muzsikálás adhat ezen a 6. alkalommal megrendezésre kerülő rendhagyó eseményen. Köszönet illeti mindazokat, akik lehetővé tették ennek a rendezvénynek a létrejöttét, a szervezőket, a résztvevőket, és természetesen Önöket, kedves közönség, akik jelenlétükkel emelik az esemény fényét. Bízom benne, hogy ez a találkozó nem csak zenei élményt nyújt majd, hanem erősíti közösségünket is, és hozzájárul ahhoz, hogy a citera és a népzene szeretete továbbra is generációra öröklődjön, és meglévő kincseink méltó helyet foglaljanak el a helyi értéktárunkban. Ezúttal is szeretnék gratulálni a Vadrózsa Citera zenekarnak munkájukhoz, elkötelezettségükhöz, és további sok sikert kívánni. Ősi község önkormányzata nevében szeretném átadni meg alakulásuk 35. évfordulójának tiszteletére jelen emléklapot majd. Kívánok már mindenkinek kellemes időtöltést, és a résztvevőknek sok sikert a mai napon. Köszönöm a figyelmet, és kívánom, hogy ez a találkozó maradandó élményt nyújtson mindannyiunk számára. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük. És ezt pedig mi szeretnénk átadni polgármester asszonynak, a kert egy kis rózsa, hátra elvadul ez is, és akkor talán
talán akkor róla eszébe jutunk. Nagyon szépen köszönöm. Félúton hagyva, és azért játszunk mi így ma, ahogy játszunk, de ebben tényleg nekik hatalmas szerepük volt. Ők a Pannonia Citera zenekar, akik idén először mutatkoznak meg a színpadon, és nagyon szépen köszönjük. A nap folyamán igyekszünk majd mindenkin segíteni egy kis frissítővel, a pultoknál a lányok majd mindenkinek segíteni fognak, és mindenkit próbálnak kiszolgálni. Időközben majd pogácsa, sajtos talér és mindenféle finomság ki fog kerülni az asztalokra, és zsíros kenyeret fogunk tudni felszolgálni. Olyan nagyjából 3:30 és 4 körül lesz az ebéd, valahol a 2 között, vagy ebéd, vagy vacsora, ezt még nem tudjuk, de az biztos, hogy megeszünk, ez majd pincepörkölt lesz. És a szomorú dologra szeretnék rátérni. Ezt a mai napot volt polgármesterünk emlékére szeretnénk felajánlani. Kocó Laci bácsiéra, aki idén évelején sajnos itt hagyott minket tragikus hirtelenséggel, és nagyon váratlanul ért minket ez a dolog. Ő volt polgármesterünk. Számunkra, a zenekar számára, a falu számára, és úgy gondolom, hogy aki ismerte mindenki számára egy hatalmas veszteség az ő elvesztése, és az ő hiánya úgy gondolom, hogy pótolhatatlan. Természetesen ő nekünk a szívünkbe örökké fog élni, és mindig megtartjuk az emlékét. Hát őróla nagyon nehéz beszélni, mivel annyi mindent csinált az életében. Volt ő iskolaigazgató, és polgármesterünk hosszú éveken keresztül. De számunkra mindig egy nagyon jó barát volt, egy nagyon segítőkész ember, és egy nagyon jó barát, aki már pótapaként funkcionált a csoportunkban, hiszen bármikor, amikor felkerestük, és akár problémával, vagy akár örömmel érkeztünk, ő abban mindig segített, vagy ugyanúgy örült neki, ahogy éppen mi. Tehát számunkra ez egy hatalmas veszteség. És ezért úgy gondoltuk, hogy a mai napot, a 6. Népzenei Fesztivált az ő emlékére szeretnénk felajánlani. És szeretnék megkérni mindenkit, hogy majd 1 perces felállással, már aki tud, és néma csenddel, hogyha áldozánk az emlékére, azt megköszönjük. Köszönjük szépen! És utána rögtön egy vers fog következni, és engedjék meg, hogy egy versre én is hadd emlékezzem és hadd búcsúzzam polgármester úrtól. Ő Erdély József verse, amely úgy szól, hogy egy szép reggelre gondolok, és mosolygok, és meghalok. Kékelt az ég, sütött a nap. Mentem magas fenyők alatt, kezemet fogta jó apám, sárga rigó fütyölt a fán. Sárga rigó, huncut rigó, azt fütyölte, hogy élni jó. Hogy élni jó, hogy élni szép, ha fogják az ember kezét. Jó lenni nagynak, kicsinek, mindennek és mindenkinek, de sárga rigónak legkivált. Nagy kertben élni nyáron át, fenyőre szállni rangosan, fütyölni szépen hangosan, vígan hirdetni szerte szét, hogy az élet jó, hogy az élet szép, ha fogják az ember kezét. Egy szép reggelre gondolok, és mosolygok, és meghalok.
kék lesz az ég, ragyog a nap, megyek sötét fenyők alatt, kezemet fogja holt apám, és megszólal egy rigó a fán. Azt fütyüli az a rigó, hogy élni szép, hogy élni jó. De halni szebb, de halni jobb. És én mosolygok, és meghalok. Kedves vendégek, a mai napra mindenkinek jó szórakozást kívánok, és köszönjük szépen, hogy ellátogattak hozzánk. Hát úgy gondolom, hogy ez egy méltó kezdés volt. Igazán szívhez szóló volt Tamásnak, a polgármesterasszonynak a beszéde. Köszönjük szépen. Az első fellépőnket szeretném kérni ide a mikrofon mögé. Őt úgy hívják, hogy Erdélyi Tibor, és verset fog szavalni nekünk. Tibor az Ősi Kovács Alkotóműhely Egyesület elnöke. Következő versét kifejezetten ehhez az alkalomhoz választotta, tekintve, hogy Szlovákiából és Szerbiából is érkeztek hozzánk magyar testvéreink. Fogadják szeretettel a következő verset, Sajó Sándor, Magyarnak lenni. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tenni egyre lent. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek mi fáj, borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami sok százados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérként pörkölsirdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek fekete fényű fájtlat szöbögetnek. És bút és gyászt és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövendőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodva rólad büszke messzi cél, s megpihenve a múlt emlékinél, kergetni téged csalpad élibál. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s ha szívünkben már apadott a hit, rátakargatni sorsunk száz sebére, önállításunk koldus rongyait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcra nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába, hogy amikor már érik a vetés, akkor zúgjon ránk írtó jégverés. Fölajzott vággyal, szomjan keseregve, a szabadító Mózest várni egyre, hogy porrázúzza azt a szirtfalat, mely végzetünknek kövült át kául, ránk néz merően, irgalmatlanul, s utunkat állja zordan, hallgatag. Fölajzott vággyal, mert sok bajunkat nincs kint megtorolni, egymást vádolni, egymást marcangolni. Majd folytott kedvünk, hogyha megdagad, szilajnak lenni, mint a Bércpatak, nagy bánatoknak hangos lagzián nagyot rikoltni, hajrá, 20 cigány, háborgó vérrel keservőn vigadni, hogy minékünk haj nem tud megvirradni, hogy annyi szent hév, annyi őserő, megsebzett sasként sírva nyögdelő, miért nem repülhet fönn a tiszta légben, munkás szabadság édes gyönyörében. Tombolva inni hegyeink borát, keserben izzó mámorát, s míg vérünkben a tettvágy tüzenyargal, fölbúgni tompa lázadó haraggal, s mikor szívünk már majdnem megszakad, nagy keservünkben, bús szégyenünkben, falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz,
magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden gól, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem akad a hűség, magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy, szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. A küszködőn, a szenvedőn, a sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva, lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva ősök honszerelmét, féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön örökre. Köszönöm. Elhiszem, innen az állványban nem lesz rá szükség. Hát továbbra is méltó kezdése van ennek a Népzenei Fesztiválnak. Köszönjük szépen, Tibor, nagyon szép volt. Hát szeretném felkonferálni igazából a napnak a fénypontját, rögtön itt az elején, ugye a szervező Vadrózsa Citara zenekart, de ami a legfontosabb, ami elég szembetűnő, és sajnos elég ritka, viszont nagyon örülünk neki, hogy együtt a 6 testvér, együtt a Vadrózsa Citara zenekar teljes létszámban.
Azt magáért beszél, azt hiszem. Azt szeretném kérdezni a kedves közönséggel, mit gondolnak jövőre, és meg tudjuk őket. Jövőre is állok